legyen veletek. Könyörögjünk. Urunk Jézus Krisztus, Te vagy az angyalok eledele és az örök élet kenyere. Kérünk, áld meg ezeket a kenyereket, mint ahogyan megáldottad és megszaporítottad az 5 árpa kenyeret a pusztában. Áld meg minden terményünket, ezeket az étkeket is, melyeket ma idehoztunk, hogy azokat használva jóságodra hálás szívvel gondoljunk. Add, hogy a földi táplálék testünknek erőt, az élet kenyere lelkünknek üdvösséget adjon, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Boldog asszony anyánk, régi nagy pátronánk, nagy ínségben lévén, így szólít meg hazánk, Magyarországról, édes hazánkról, ne feledkezzél el szegény magyarokról. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindenkor és örökkön örökké. Amen. És áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála. Köszönjük szépen, jó étvágyat kívánok, hogy a egészséggel.